Sok szeretettel köszöntök mindenkit a márciusi endometriózis világnaphoz kapcsolódó rendezvénysorozat első magyarországi győri helyszínén. Nagyon vártuk már ezt a napot, hogy ismét együtt lehessünk. Ez mindig egy izgalmas időszak az alapítvány életében, hogy nem csak online, hanem itt személyesen is tudunk találkozni. Hónapok óta szervezzük ezt az eseménysorozatot, hogy kiváló szakértőkkel és értékes témákkal találkozhassatok. Én Salamon Adrián vagyok, a Női Egészségért Alapítvány kuratóriumi elnöke és a World Endometriosis Society vezetőségi tagja. Én az érintettségem okán 14 évvel ezelőtt találkoztam az endometriózissal, amikor nem volt hova fordulni, nehéz volt hiteles információhoz jutni, nagyon komoly kihívás volt bárhonnan gyakorlatilag történeteket hallani, vagy segítséget találni. Akkor azzal a céllal született meg az alapítvány gondolata, hogy ha csak egy embernek is tudok segíteni az én történetemmel, akkor már megérte. Az elmúlt 14 évben azért egynél sokkal több mindenkinek tudtunk információt adni. Egy olyan krónikus betegséget ismertem meg, ami ugyan jóindulatú, de a legnagyobb jóindulattal sem lehet egy egyszerű betegségnek nevezni. Mai napig nagyon sok az egymásnak ellentmondó információ, a kezelési módok és a tünetmentességet lehetővé tévő életmódváltás kapcsán is. A mai nap folyamán ezekben is szeretnénk segítséget nyújtani. A 14 év alatt számos sikert értünk el, egy kicsit szeretnék erről beszélni, mert azt tapasztaljuk, hogy sokszor nem ismeritek a munkánkat, vagy hogy mik azok, amik egyébként elérhetőek rajtunk keresztül. Az elmúlt 4 évben közel 400 000 endometriózis kisokost juttattunk el patikákban, gyógyászati osztályokban, védőnőkhöz, háziorvosokhoz. Ez egyébként mindenki számára továbbra is nyitott, szóval akár rajtatok keresztül is, hogyha ismertek ilyen intézményeket, orvosokat, akik ezt szívesen fogadják, akkor nyugodtan írjatok nekünk, és ezeket el tudjuk küldeni térítésmentesen. 2019. január 1-e óta az összevont adóalap adóját csökkentő kedvezményt érvényesíthetnek az endometriózis, ményakrák, petefészekrák, mellrák, hererák és prostatarák érintettek is, amit többek között az alapítvány közbenjárására sikerült elérni. Itt 5-en fogtunk össze, 5 szervezet, mi vagyunk a Női Liga, és mi értük el ezt, ami most már évente több mint 100 000 forintot jelent, és akár 5 évre visszamenőleg is érvényesíthető. Azok kaphatják meg, akiknek műtéttel igazolt endometriózisa van. 2021. szeptembere óta több mint 7000 darab műtétre felkészítő kórházi csomagot kaptak meg a műtét előtt álló érintettek. Hazai és nemzetközi tudományos kutatásokban veszünk részt, applikációt fejlesztettünk, ami 2019-ben elnyerte az Innovatív Gyógyszergyártók Egyesületének Nekem szól pályázat fődíját, és a társadalmi szervezetek kategóriában is első helyezett lett. A Female projekt partnereként, konzorciumi partnereként veszünk részt az Európai Unió Horizont 2020 keretében folyó szakmai munkában, ami 6 millió euróval támogatja egyébként ezt a nemzetközi kutatási és innovációs projektet, aminek az a célja, hogy az endometriózis kezelési lehetőségeit fejlesszék, az endometriózissal élő nők életminősége javulhasson, a betegséget korábban lehessen diagnosztizálni, vagy akár megelőzni. Ez ugye mindannyiunk számára nagyon nagy kihívást jelent, főleg ez a diagnosztikai késedelem. A 4 éves projektet a Dán Aarhusi Egyetem vezeti, és konzorciumi partner még Magyarországról a Semmelweis Egyetem, Baros utcai részlege, illetve az applikációt fejlesztő cég is. Az alapítvány feladata ebben a projektben egyébként az, hogy az applikációt el tudjuk juttatni minél többekhez. Ez a kutatásnak egy sarkalatos része is. Nagyon röviden egyébként úgy néz ki ez a kutatás, hogy mi az applikáción keresztül adatokat gyűjtünk vagy szolgáltatunk, minden anonim adat egyébként, olyannyira, hogy nem is tudunk visszaállítani jelszót, úgyhogy ezt érdemes jól látható helyre vagy elérhető helyre tenni. Ezen kívül műtéti videók, anyagai, ultrahang, MRI adatok érkeznek ebbe a nagy kalapba, amit mesterséges intelligencia elemez a kutatók segítségével, és most nagyon pozitív egyébként, amit eddig látunk belőle, még 1,5 év van körülbelül, de például ennek lehet az a kimenetele, amiről már egyébként volt is szó, hogy készülhet egy olyan szoftver, ezek alapján a ismétlődő elváltozások alapján akár, amit például egy ultrahang eszközre rá lehet telepíteni, és hát azt gondolom, hogy mindannyian érezzük ennek a súlyát, vagy érezhetjük a hatékonyságát, hogy most azért nehezebb akár egy olyan ultrahangos helyre is eljutni,
ahol biztosan ezt látni fogják, vagy nagy valószínűséggel látni fogják. Nyilván ez a diagnosztikai késedelmet, vagy a betegutat tudja rövidíteni, ha ez jól működne. Ez természetesen idő, de én azt gondolom, hogy egy ilyen nagyon pozitív dolog, hogy amúgy mi is, amellett, hogy a saját egészségünket is segítjük, vagy támogathatjuk az applikációval, még egy ilyen eredménye is lehet ennek. Ez egyébként egy menstruációs alkalmazás, menstruációs és termékenységi alkalmazás, ami úgy működik, hogy egész egyszerűen a ciklusunk alatt történő dolgokat felvisszük az applikációba, ezt egy algoritmus vagy mátrix szerint elemezve van, és hogyha bizonyos tünetek együtt állnak, akkor az applikáció 7 fajta betegség lehetőségére hívja fel a figyelmet és jelez. Emellett, hogy menjünk orvoshoz, emellett van benne egy összesítő, ami akár egyébként az orvosoknak is segítség lehet, ha megmutatjuk, illetve mi is látjuk azt, hogy mi történt velünk, mi az, ami esetleg ismétlődő. Ezen túl egyébként van benne egy dietetikai modul és egy lifestyle modul. A dietetikai modul akár étkezési naplóként is használható, és több diagram is van, ahol látjuk azt, hogy például akár a fájdalmunk hogy változik. Ebben olyan 10 fokos skálát használunk, amit a szakértők is használnak 1-től 10-ig, de nem csak 1-től 10-ig, hanem emellett szöveges értékelés is van benne, ami megkönnyíti azt, hogy ez a fájdalom, ez mégis milyen fájdalom, hiszen lehet, hogy ami nekem 3-as fájdalom, és én úgy érzem, hogy ez nekem nagyon fáj, az más azt mondaná rá, hogy egy 10-es, de ez segít értelmezhetőbbé tenni ez a leírás. Úgyhogy én mindenkit arra kérek, hogy töltse le az applikációt és kezdje el használni, mert egyrészt tényleg a saját egészségünk miatt is egy fontos mutató lehet, és sokat segítettek nekünk a kutatásban is, ahol egyébként havonta értékes nyereményeket lehet nyerni, úgyhogy érdemes emiatt is megnézni. 2023-ban dr. Takács Péter egészségügyi államtitkár aláírta az endometriózis ellátására vonatkozó szakmai irányelvet. Én azt gondolom, hogy ez egy fontos lépés, mert hogy ez szerintem jelezheti azt, hogy ezt a betegséget komolyan veszik, foglalkoznak vele, akarnak érte tenni. Nyilván ennek én úgy látom, hogy már előtte is voltak jelei, például, hogy ezt a bizonyos összevont adóalapra vonatkozó törvényt 10 év után először a mi kérésünkre vagy kezdeményezésünkre módosították. Szóval ez egy folyamat, mire itt minden a helyére kerül, de hogy ennek egy nagyon fontos része volt, hogy ez meg tudjon születni, és legyenek irányjelző vonalak, hogy mi az, amit lehet, és mi az, amit nem lehet. 2023-ban a Háziorvosok Online Egyesületével is elindult egy együttműködés. Nagy részt egyébként a Lucy applikációval kapcsolatban, hogy hogyan tudnak segíteni a háziorvosok. Mi azt gondoljuk, hogy nagyon sokszor már tínédzserkorban kiderülhetne az endometriózis, hogyha esetleg a háziorvos is plusz egy kérdést feltenne. Úgyhogy mi most igazából csak annyit kérünk, hogy ha megjön a menstruációja egy kislánynak, kérdezzen rá, hogy megjött-e, és ha igen, akkor ajánlja az applikációt használatra, ha pedig panaszai vannak, akkor adja oda az endometriózis kisokost, az már a csúcs lenne, ha ezt odaadnák, úgyhogy ezzel kapcsolatban most van erős törekvés, hogy ez meg fog történni. 2024-ben, most márciusban csatlakozott ehhez a munkához Bábiné Szotfit Gabriella, aki az Országos Kórházi Főigazgatóság népegészségügyért és prevencióért felelős igazgató helyettese, akik pedig azért fontosak, én azt gondolom, mert hogy mindenkivel kapcsolatban vannak, szóval alájuk tartoznak a kórházak, a védőnők, a háziorvosok is, és hogy nyilván ez akkor fog tudni hosszú távon működni, hogyha mindenhol elérhető és mindenki számára elérhető ez az információ. A Magyar Védőnők Egyesületével nagyon régóta vagyunk kapcsolatban, én minden évben tartok a kongresszusokon, éves kongresszusokon előadást, már nem is tudom, 6 vagy 8 éve, viszont most ez annyival fog bővülni, hogy nem csak Budapesten elérhető eseményeken, hanem a nagyobb vidéki városokban szervezett találkozóskon is ott leszünk, és beszélünk az endometriózisról, és segítséget nyújtunk. Elsősorban egyébként az iskolai védőnők azok, akikkel szeretnénk egy még szorosabb kapcsolatot. Március 5-én az alapítvány kezdeményezésére az Európai Parlamentben került megrendezésre egyébként az első világnapi eseményünk, ami a nyitó eseménye is volt annak a folyamatnak, hogy szeretnénk elérni egy európai endometriózis stratégiát, és hogy ez miért fontos. Sok minden miatt, de Magyarországnak leginkább amiatt, hogy
hogy esetleg plusz finanszírozást tudunk kapni akár a kezelésekre, a betegutakra, az edukációra, az eszközökre, gyakorlatilag mindenre. Az Európai Unión belül is vannak azért elég nagy egyenlőtlenségek, és minden országnak megvannak a saját maga kihívásai. Ebben egyébként Magyarországon 4 év nagyjából a diagnosztikai késedelem, ez a környező országokban is a beszámolók, a szakértők és egyébként az érintettek beszámolói alapján is sokkal-sokkal hosszabb és sokkal nehezebb ellátáshoz jutni, de mi nem szeretnénk ezzel a 4 évvel megelégedni, hanem azt szeretnénk, hogy mindenhol sokkal rövidebb legyen. Úgyhogy most ebben egy nagy összefogás született, egyrészt az Európai Parlament részéről van egy elköteleződés abba az irányba, hogy ez a stratégia meg tudjon születni. Most egyébként aláírásgyűjtés zajlik, az európai parlamenti képviselők aláírásaira van szükségünk. Júniusban fog indulni egy petíció, amit majd tőletek is várunk, hogy támogassátok, és emellett a civil szervezetek részéről is van egy együttműködés, hogy szeretnénk ezt elérni. Úgyhogy hát remélem, hogy a jövő évi endometriózis világnapon már arról tudunk beszámolni, hogy ez megszületett. Most erre jó esély van. A terv az az, hogy a 2025 első fél évben erre lehet egyébként reális esély. Nagyon örülünk annak, hogy több cég tartja most már fontosnak a munkánkat. Ez nyilván elengedhetetlen ahhoz, hogy a rendezvények, az edukáció, a kórházi csomag az ilyen mennyiségben tudjon eljutni mindenkihez. Ezen kívül az adó 1% az, ami egy nagyon fontos bevételünk, és hogy erről kell beszélni. Tavaly egyébként 2023-ban 1146 fő volt az, aki nekünk adta az adó 1%-ot. A szakértői csoportunkban 12 000 fő van, a feliratkozóink száma közel 7000, úgyhogy reméljük, hogy még ebből a közösségből ez tud majd a következő évben is növekedni. Az idei kampányunknak a címe az az, hogy nem hagyunk magadra a fájdalommal. Az endometriózissal küzdők sokszor érzik úgy, hogy nagyon reménytelen egyedül megküzdeni ezzel a betegséggel, és nem csak az egészség az, amit megvisel, hanem a lelkünket is, lehúz mindenkit ez az örvény, és nagyon nehezen tudunk ebből szabadulni. Úgyhogy az országos rendezvénysorozatnak is az egyik célja az, hogy itt a kérdéseinkre válaszokat tudjunk kapni, és segítséget tudjunk kapni. Az országos rendezvénysorozat mellett idén is keressük az endometriózis nagykövetét, amit március 17-ig lehet beadni, úgyhogy erre is biztatok mindenkit, hogy mondja el a történetét és pályázzon. Nagyon örülök annak, hogy most már 2015 óta szervezzük ezeket az endometriózis világnapokat, és így a szakértők támogatnak bennünket azzal, hogy így eljönnek az eseményekre. Az első előadás dr. Csonka Ádám szülésznőgyógyász a helyi Petszaladár megyei oktatókórházból érkezett, és az adenomiózisról fog beszélni, úgyhogy fogadjátok sok szeretettel.